Miléna, nem csak a tiéd ez a lakás. De. Nem. Enyém. Nem. De. Nem. De. Nem a te lakásod. De, megmondom a főbe. Nem csak a te lakásod. De. Nem. Miléna! Szétszállt a torony. Miléna, normális vagy. Miléna. Miléna, Jó. Miléna, Miléna. Hé. Miléna. Miléna. Szétrepült a torony. Ez jó volt. Miléna, ez csak a te lakásod? Megint jegyező. Most már csak a te tollod, ugye? Ki az a toll? Most már Miláné, ugye? Hogy eltört, most már add a Milának. Eltört. Oh. Ezt össze lehet rakni, hogyha művész vagy. Adja. Tehát össze akarom rakni. Figyelj, akkor ezt szétkészedni.